Ebből a folyamatot követődik a irányítót. Most azt nálam először. Aha, úgy döntök, hogy valahol van magas időre. Jó van. Valamennyibe jut. Szerintem ugyanonnan vettük, te most rendeltem egyet a fekete mellére is. Ez valahány száz. valaki fölössz? Adjál! Hát én azért vettem ezt, mert legutóbb úgy hívtak, hogy a pulszom szívrohamot kapott. Azt akkor a játékszervezet bírták elérni, azért a pályára. Aha. Hát nem, és nem fordul el ezekbe. Hát csak azt mondják, hogy ott védeltek a gyerekkel. A gyerek meg égi is. Na mi van, papám, meg lett az új fegyver? Megjöttje. Nem lesz bele baj. Nem. Nagyon jó. Új de jó. Nagyon bizdatos. Mit szokott ez lenni? Sok jó játékot feltesni. Neked? És nála van a gyereknek. Azt egyből vettél rá egy kitet? Tessék? Egyből vettél rá egy kitet? Nem. Nem. Ez kántétlen. Hát a SSP-t mondta. De végig estettem. A másikat eladtam, 100-et. Ez is itt van. Nem az volt. Aha, az volt. Dominik megvette. Jók ezek a kicsit egyben, jól lehet fordulódni. Van egy útérem, csak az meg a tárak szorok hozzá. A gyári. Én most benakad az összes táram, van itt hozzá 5 darab, mindegyik akad. Jó, nagyon jól viszont. Most? Megtelétek a torbát, képes között voltak. Ugyan, hol elég? Most már csak klímafáját. De melegítették, de most még nem. Amúgy nem. Nem fértek bele. Álljunk össze. Várjál, hogy álljak? Legyen egy kapus. Arra, hogy ez a széles panoráma funkció elvileg. Igen? Jöhetek el. Látom, megvan. Várj, mindegyem a felé. Nem áll. Kevin nagyon élvezni, főleg, hogyha melyik lábon van az a jobb lábon van. engedget. Engedget. Nem tudom, hogy most. Jöttek még az árnyékba. Támogatom. Mit akkor szeretnék? Én egy maszkot majd kéretek akkor. Bence, rakd oda az egyik kezed mindig. Ja, majd így megyek. De ez is jó fedez. Nem? Nem volt sokat. A célzát egy kicsit, de aztán az úgy... Hát amúgy ez nekem is lesz, kell még a magasítóhoz. Ez nem jött meg.
Csak piros van benne. Mindenki piros volt. Mindenki állam. Nyilván piros csapat lassan megfelik. Igen. Jó választás meg. Sárga kendő nem lesz. Ez vagy piros lesz, vagy piros. Akkor sárga. Van egy kis, ahonnan Egy csapatban akartok venni? Hát egymás ellen nem játszik a Pomezofil. Na jó van. Ennyi kitételt beengedtek? Lehetett volna revansot venni pedig. Egyes kaptál? Jó, nem bírnék az annyit, hogy én lennék le. Apa szép. Nem kéne. Bence! Sose vagyunk egy. Marci? Lebítsük vele csak sárga. A fejeseket ilyen világos. Ez ajándék? Majd a végén összeállom. Csak szerencsém fog. Na. Mondtam az meg. Nem baj. Majd megbeszéljük, hogyha meglátjuk hányan lesz a két csapat. Nem szokott lenni. A végén ez a csekk. Ja? Azért elfelülni. Ki az, aki nem húzott? Mindenki húzott? Számoljuk meg. Akkor a piros... Nyugodtan dobjátok vissza be a lasszikat, pirosokat megjelölném. Akinek nincs korszalagja piros, vele teszek ilyen... Ki dobjon egy lasszit. Egy, kettő, két fajta. Szép volt. Viszem, csak fordult. Na, most legalább együtt vagyunk, papa. Ja. Jók mondjuk a Navrus a szívő, pléte. Nem rossz. Na én is nézegettem. Tudom vágni, hogy az kivehet egy időt. Most vettem észre, hogy ez eltört. Oké. Nem tudom, hogy... Nem is tudom, mire van. Ez arra van, hogy nem Ja, vágom. külön elszerelni, nem lehet, hogy ezt olvasni. Nem nagy veszteség. Nem. Jó szorjuk meg, legalább nem lesz vérkeringés. Ja, deficites a szallag. Annyi előnyt megérdemlünk. Elkapom az összes pénzemet, és elengedhető. Vitás. Mit fogok összeesni, bazd? Van egy magától csinálta? Ja, és már jó, egybe ültem. Egyet ültem, a rámaszom, és kilőtem. Az igen. Semmit nem látok a Red Dotból. De jó angol, nekem ez is nem kell. Lőjél. Ez új? Igen, tegnap jött. Az elég új. Látod? Pedig egyet. Egyesből volt ez.
Benne mi vagyunk, ugye? Hát, ja. Családon belüli erőszak volt. Mit lát? Mi? Csináljon, de minden. Hol vannak? Köszi. Gyenge ideig a golyója. Megvan. Nyomok meg. Jönnek át szembe! Meg olyan? Ne. Még ki se jöttem. Honnan lőnek? Szembe vannak ott, mi az? Kösz? Ott, vonok arra fel. Telibe szembe. Arra? Hol a táron, geci? Az meg olyan geci messze, hogy nem lövök le odáig. Látod amúgy? Hát ott a feje. Aha. Próbáljuk meg közelebb menni? Aha, várjál. Belőle golyókon volna felé. Hol van? Akkor oda ment. Az a baj, nem az bújt ki, mert itt van kerekben. Labirintusba egy ember. Azt a kurva. Hát a másik oldalon fog. Ott. Hú, geci. Kongot. Bombok rá. Igen, szembe lesznek velem. Hol? Itt végen erdőbe, eltűzve. Hát ez nem lede odáig. Labirintusba érkezett egy ember. Ahogy kilátszik a felváltják, nincs mesterlövésze? Hát nagyon jó lesz. Végig kilátszik a feje, geci. Nem megyek fel addig.
Az volt, hogy fedezékre nem lőnek. Mi van? Hova nézem? Én? A domtetőn voltak? Voltak. Jusszó vagy? Nagyon kiszúvattam. Én csak erről tartom. Balra nem a figyelmetek. Onnan lőnek. Aha. Nem akarok. Menjünk tovább. Vigyázz már, lövök! Szeretik ezt a részt. Fönt van? Fent van egy. Nem látom. Hátrébb ment a dombot. Ó, szerettem tényleg. Mehettek. Dombot nézni. Ott lesz és a fedezék mögött. Persze, mi a baj van? Kapátok királlytok? Csak letelt az idő. Vigyázzál! Azt a kurva. Az szép. Elvittem rá. Amúgy nem bírt többet. Max egy szára. Körülbelül egállam a kindakszába. Nagyon szarvatok, nagyon nem is lehetett. Majd fordító lesz. Gondolom. Nem láttam kilőzásra. A TQB-t figyelj azonnal, mert onnan fognak Nem elég jönni. lettem összeszólni. Onnan meg kiszednek a földükén. Ez a második tesztkör. Most akkor merre? Ja, ez a fele. Én hátulról jövök, csak szerintem így körbe. Ez is még balra. De akkor felvételen még ott balra. vagyunk már. Mit? Menjünk már. Na, arra tudják.
Talált! Te hol vagy? Igen. Jó, nyomok. Megvan a labda. Beszóltam, hogy piros. Mi vagyunk amúgy fent domba? Nem tudom. Engem onnan lőttek el. Mi van? Még mindig ez a 3 szálló. Meg. Hoztam a labdát? Hoztam a labdát? Így kéne menni. Nem férek ki. Vannak ott? Bent a piramidba. Talált? Ó. Jó tetted, Nyisztor! Nincs senki. Főkéne. Ott van guminál. Kifogytam, Geci. Szép. Aha. Kellett volna egy harmadik tál. Kell pisztoly? Aha. Köszi. Csomónak házat. Igen. Látom.
Ott a nagyon új guminál. Jövök meg így. Maradj ott meg ott. Nagyon szép, tesó. Szép volt. Ja, bazzeg, pocs! Látsz valakit? Eltűnt a rödötön. Én vagyok. Oké. Nézem, hogy talán még híve lőni. Viszont merre lennem. Várj meg, várj. Ha a CQB-t be tudnál fogni, legalább szép tesó. CQB-vel lesz egy fixe. Szép. Hol vannak? Ugyanígy guminál. Melyik guminál? Ne. Most jöhet. Bozd meg! Azt nem tudtam, mit vagy. Vigyázz meg balról is, jobbról is jöhetnek. Árokban vannak. Igen? Ott mászott árokba. Mi legyen? Ott a guminál. Oda hova lövök. Kösz! Átlát? Én átmegyek vissza. Hát én nem. Mehetsz. Köszönöm, mennem várjál. Mi? Nem se kell menni az az labdáé. Nem hiába ingyenes volt. Mint a rendelés. Visszalagot rak rá, úgyis lehullik. Hát az úgy szar. De azt gondolod, megmarad? Nem, főrakom fel, megyünk megfordítom. No. Annyi elé nem oda rúsz. Ó, jó. Ne pazarolj! Nem tudom, mi legyen, inkább leaktiváljuk. Annyi baj legyen. Nem tudom, gyere öreg! Én hátul fog szoportolni, nem futok. Biztos.
Nyilván itt lett a bomba, nem? Elborult a fal alá. Odavág. Androvics rálőtt. Ne bántad a tűzökat? Nem bántom. Na csóró hely. Milyen jó kis izéje van már feje. Beszólt. Szerintem szar helyen vannak amúgy. Le se szarta. Most a kokas bántod? Meglőtt a kajakra. Geci. Le se szart. Az előbb állítottam a hopápot. Lehet, hogy már izé. A disznót eltaláltam az orba. Megiszkolt egy kicsit. Már izé, az nagyon is izé golyóálló van. Mivel elvileg, vagy a dombon van a bomba, vagy a szénkubéban van a bomba. Az összes többivel nem annyira kellene foglalkozni első körben. Te is hoztál gránát? Igen, de nem működik, ez csak dísz. Ez a C-kubét, Súly. ha 3 ember elfoglalja, Elbaszódott. letartja, akkor... Duda volt! Menj föl, menj föl! Ott van egy a C-kubéba, megy be! Gyeri, menj föl! C-kubéba van egy! Elmétek tiszta? Gyeri! Gyeri! Mondj vissza! Menjünk a C-kubéba. Aha. Itt futott valamelyik tára. Hátul lesz egy szerintem. Folyosó. Folyosó. Ott lesz egy szerintem. Ja? Jó. Azért nem találtam, mert nem volt távol. Most már nincs elő. Hol van a bomba? Fönt. De te nem tudod használni, semmit nem tudsz csinálni. Föl kéne menni. Szóval megyünk? Erről, vagy valamerről. Hol van? Ott van. Ah, látom.
Itt lesz bent, itt lesznek bent. Hol van a bomba? Nem tudom. Ott volt valahol az előbb. Ott van. Jöhet, nem fent van. Nincs is senki haza. Lehet fel kell menni és onnan kéne valami. Menjünk rá arra. Menjünk rá. Keci, itt van a CQB-be bomba. Itt van a CQB-be bomba. Itt van a CQB-be a bomba. Bombaszakértő. Bombaszakértő merre? Itt van a CQB-be a bomba. Mert már aktiválva van. Nincsenek. Mi vagyunk? Gyere. Itt van bent a bomba. Hol? Ott van bent a középen. Vigyázz, guminál lesz egy. Lehet, hogy lesz. Ott azt fogja. Nem álltak el. Nem látnak el. Ott bent. Az bent? Ott az. Foglak. Bomba plantálva! Bomba lerakva! De meghalt az aksi. Megijedtem egy kicsit így a fülembe. Meghalt az aksim. Nem jó, kis tőle van. Van csak kint. Ez sípolás, még egyszer jelent szerinted? Sípol? Aha. Hát, meghalt. Ez sípolás, még egyszer szerinted? Jön egy valaki. Igaz? Nem enged ki? Gyere.
Hol van? Leződök melléd. Ráfussak? Szia! Szép volt. Ügyes. Hát csak megöltem ott egy ember. Jöjj! Jó, akkor tart. Gyere vissza tartani, jössz? Jó. Jaj, jó, Benni. Megúszom,